Nagyon hiányoztam. Jaj, de te hogy hiányoztál. Más az onnét. Homályos. Nézettél. Van gombra? Igen. Igen. Most csak úgy felébredtél a távol. Gondoltad? Gondoltad, hogy ugyanúgy? Igen, de mivel jöttél? Hát egy olyan kicsi busszal vagy, mivel nem is tudja mama. Sokan jöttünk be. Most értem ide. És akkor most hogy beszélgetünk? Oda ülünk? Nem mutassam a szobába. Tetszett. Ismersz meg? Igen. Szegény baba. Szegény baba. Szomjas. Még kajás. Igen. Tra. Háj, mit sadelsz? Anya, az a legnagyobb cica. Legnagyobb cica? Igen. Jó meleg is volt egy nap, vízba is. Nem, mert van klíma, úgyhogy jó. Jó. Hanem a határon, amikor átjöttünk, ott kellett sokat állni, várni. És ott Akkor írt az Éva ennek a komának, hogy mink elmegyünk a benzinkúthoz, és ott bejövünk, iszunk egy kávét, és oda jöjjön el. Igen. Jó. És akkor ottan hűvös volt megint csak. Csak hogy a csomagokat sütötte mindenhol a nap. Na és akkor attól féltem, hogy majd mindent öltem. Kolyos! Kinek lesz szülinapja? Neked? Nem, nekem lesz. Neked lesz? Kulossokkot kapott. Akkor a Kristóf kap egy ajándékot. Látod az Alip, hogy vigyorgott. Nézd, máma, ezekkel lealudtam. Azokat lealudtad. Ezt is. Azt is? Ami is van máma szombat. Akkor csak egyet kell még aludni. Kolyos! Ennyit kell még. Még máma kell egyet aludni, és hónap lesz a szülinap. Igen. Akkor hónap adjam oda az ajándékot? Igen. Igen? Most ne? Jó, te rendes gyerek vagy. Ne. Ez színap. Nem akarom. Kolos.